Sziasztok! Ez a videó egy kicsit mondjuk úgy kísérleti jellegű lesz, mert megpróbálom három számomra különösen fontos életterületet összekapcsolni. Az első a nyelvek iránti érdeklődésem. Mindig is érdekeltek a nyelvek, még akkor is, ha valójában nem beszélek sok nyelvet. Valójában 3 nyelven beszélek. Az egyik az a nyelvem, az olasz, aztán természetesen az angol, és egy másik nyelv, amelyet csak néhány éve kezdtem el tanulni, a magyar. Számomra nagy élmény, hogy egy ilyen nyelvet tanulhatok, különösen úgy, hogy már elmúltam 30. Tehát nem gyerekkorom óta tanulok magyarul, valójában kicsit idősebben kezdtem, mert akkor már 31 éves voltam, úgy gondolom. Nagyjából 2 évvel ezelőtt, szinte 3, szinten szóval. És ennek ellenére a nyelvek továbbra is érdekeltek, mindig is lenyűgözött a nyelvek világa, még akkor is, ha soha nem volt igazán lehetőségem mélyre ásni, és más nyelveket is megtanulni az angolon kívül. Szóval ez az első szál, az első része. A másik fontos területe az életemben természetesen a tudomány. Mindig is érdekelt a matematika és a fizika, és ez mondjuk úgy szorosan kapcsolódik az emberi elme teljesítményehez, és a logikához is. Mindig is érdekelt a logika, az emberi gondolkodás és hasonlók. Ez tehát a második terület. A harmadik, ami szintén nagyon érdekel, a mesterséges intelligencia. Ez az elmúlt években, különösen az elmúlt 2-3 évben lett igazán nagy dolog. Ma már olyan fejlett rendszereink vannak, mint a ChatGPT és más modellek. Az elmúlt években végignézhettük a mesterséges intelligencia felemelkedését, és a rendszerek egyre fejlettebbek lesznek az idő múlásával, ami az életemnek egy másik fontos része. Ebben a videóban ezt a 3 területet próbálom összekapcsolni. Konkrétan úgy döntöttem, hogy készítek, pontosabban megkérem a ChatGPT-t, hogy készítsen egy IQ-tesztet, amit általában arra használnak, hogy valamilyen módon megmérjek egy adott személy intelligencia szintjét, idézőjelben. Tehát leegyszerűsítve az intelligenciát próbáljuk mérni. Ez persze nagyon leegyszerűsített kép, mert az intelligencia ennél jóval több, sokkal több annál, mint hogy egyetlen számmal, egy konkrét értékkel próbáljuk jellemezni egy ember intelligenciáját. Úgy döntöttem, hogy készítek egy HTML fájlt, amit egyszerűen el lehet indítani egy böngészőben, tehát könnyen futtatható ez a fájl, és amit kapunk, az egy teszt, amely különböző kérdéseket tartalmaz, és ezek a kérdések magyarul jelennek meg. Szóval úgy döntöttem, hogy magyar nyelvű tesztet készítek, amellyel egy adott személy intelligencia szintjét lehet mérni. Az egész csak szórakozás céljából készült, nem azért, hogy hencegjek, vagy bármit bizonyítsak. Nem ez a célja, egyáltalán nem ez a szándékom. Tényleg csak a szórakozás kedvéért csinálom. Ezt szeretném az elején leszögezni. És végül azért is csinálom, mert szeretném tesztelni a saját magyar tudásomat is. Tehát az elmúlt években magyarul tanultam, ezért ezt az IQ-tesztet magyar nyelven szeretném kitölteni, hogy egyszerre több dolgot is csináljak. Ez csak egy teszt, és szeretném megragadni az alkalmat, hogy kipróbáljam ezeket az új mesterséges intelligencia rendszereket is. Ahogy mondtam, több dolgot próbálok különböző nézőpontból megközelíteni. És közben egyszerűen csak jól szeretném érezni magam. Szóval kérlek,
ne úgy értelmezd ezt, mint a kérkedni szeretnék, vagy mint a egy valódi pontos mérést szeretnék adni. Ha érdekel a téma, egyszerűen nézd végig a videót, és természetesen angol felirat is lesz azoknak, akik ebben az esetben nem értik a magyart. A konkrét célom ezzel a videóval természetesen az, hogy jól érezzem magam a felvétel közben, és teszteljem a saját készségemet, és kicsit tovább toljam a határaimat. Ugyanakkor, ha lehetséges, szeretném másokat is inspirálni arra, hogy új módokat találjanak a dolgok mélyebb megértésére, hogy szórakozva tanuljanak és kipróbálják ezeket az új rendszereket. Ha érdekel ez a téma, nézzetek meg a videót, és írjátok meg nekem, hogy titeket is érdekel-e az ilyesmi, akkor kezdjük bele, és találkozunk a videóban. Úgyhogy köszönöm, hogy megnéztetek. A szórakozás kedvéért megkérdeztem ChatGPT-től, hogy alkosson meg egy nem hivatalos, de szórakoztató IQ-tesztet, és ezt tette. Úgyhogy itt látható a file, ez a HTML file, ami körülbelül így néz ki, ha csak kíváncsiak vagyunk. Ez egy file, ami lefutható egy böngészőben, és az az eredmény. Úgyhogy ez a komplex dinamikus IQ-teszt című IQ-teszt, és nem hivatalos, természetesen. Az a fontos, hogy mi emlékszünk, hogy ez a program egy játékos online kognitív képességteszt, amely több résztesztet használ, numerikus, logikai, verbális mintafelismerés. Az itt megjelenő IQ érték csak durva, szórakoztató becslés, és nem helyettesíti a pszichológus által végzett standardizált IQ vizsgálatot. Mit mér a teszt? Az első a numerikus gondolkodás, számsorozatok, egyszerű egyenletek, szabályszerűségek. A második a logikai következtetés, szillogizmusok, szabályok, következmények, egyszerű rejtvények. Harmadik a verbális analogiák, kapcsolatszavak között, ellentétek, szinonimak, melyik nem illik. Mintafelismerés, szám és betűsorozatok, egyszerű révendszerű minták szimbólumokkal. És az a különleges része az, hogy benne van a nyelvi háttér is. Úgyhogy mivel a teszt nyelve magyar, a program figyelembe veszi, hogy a magyar anyanyelvezet-e, vagy csak nemrég tanulod. A nem magyar anyanyelvüként néhány év tanulás után oldod meg a feladatokat, a rendszer egy kismértékű nyelvi bónuszt ad az IQ becsléshez. Úgyhogy az esetemben ez az opció, amit lehet választani, mert nem anyanyelv, legfeljebb 2 éve tanulom. Körülbelül. Módok, komplex IQ-teszt, 32 kérdésből álló tesztről beszélünk, és ez egy időzített teszt, és a becsült IQ értékelés területenkénti profillal rendelkezik ez a teszt. Úgyhogy kezdjük is el. Ha 3x plusz 5 egyenlő 20, mennyi x? Ez 5. Következő kérdés. Mi a következő szám a sorozatban? Ez 96. Festő, ecset, egyenlő író, toll. Hideg-meleg, egyenlő sötét, világos. Ha valaki sört
iszik, akkor nagykorú. Ki sérti meg biztosan a szabályt? 16 éves, sört iszik. Ez. Mi a következő szám a sorozatban? 27. Melyik szó hasonlóbb jelentésben a bátor szóhoz? Vakmerő, csendes, nyelva, elfaradt. Vakmerő. Melyik szó leginkább a gyors ellentéte? Lassú. Lassú. Mi a következő betű a sorozatban? A, C, E, G. I. Melyik szó illik a sorba? Tavasz, nyár, ősz, tél. Szem, látás, egyenlő fül, hallás. Melyik szó jelentése áll leginkább távol a többiekétől? Szék. Legalább egy hallgató matematika szakos. Minden matematika szakos szeret számolni. Mit következik? Mindenki szeret számolni? Nem. Senki sem szeret számolni. Van, aki szeret számolni. Pontosan az ember szeret számolni. Van, aki szeret számolni. Következő kérdés. Mi a következő szám? -5. Melyik a következő elem? Ez. Mi a következő szám a sorozatban? 18. Ups! Ebben a részben úgy tűnik, hogy ez a válasz nem helyes, mármint ez a 16, mert ha látod ennek a kérdésnek a mintázatát, ez körülbelül ilyen, hogy 2 meg van szorozva 2-vel, és 4 az eredmény, aztán ebből veszel le egyet, úgyhogy 3 az eredmény ennek az operációnak, és akkor is ismételd meg az egészet. Úgyhogy 3 meg van szorozva 2-vel, és 6 mínusz 1, 5, akkor 5 meg van szorozva 2-vel, és 10 az eredmény, akkor 10 mínusz 1, 9, és az a minta ismétlődik, úgyhogy 9-et nekünk kell szorozni 2-vel, és 18 az eredmény. Úgyhogy ez nem helyes. Nem mindegy, ez csak egy, hogy mondtam, szórakoztatónak tekintető IQ-teszt. A következő kérdés az, hogy mi a következő szám a sorozatban. Ez könnyű. Ez csak 22. Mi a következő betűpár a sorozatban? A, B, B, C, C, D, D, E, E, F. Reggel, kell is, este, lefekvés. Egy szám osztható 4-jel, akkor páros. Egy szám nem páros, mit tudunk biztosan. A szám osztható 4-jel nem. A szám nem osztható 4-jel igen. Ez helyesnek tűnik. Minden mérnök logikus, Emanuele mérnök. Mit következtetünk biztosan? Semmit sem tudunk meg Emanueléről. Emanuele biztosan matematikus, Emanuele logikus. Emanuele logikus. Minden macska állat, néhány állat fekete. Biztosan igaz-e, hogy néhány macska fekete? Nem, ez nem következik feltétlenül. Mi a következő betű a sorozatban?
Mm, Ez V, ha látod a mintát. Az alábbi személyek közül pontosan kettő mond igazat. A. B. Hazudik. B. C. Hazudik. C. H és B is igazat mond. Ki hazudik? Elsőre megpróbálom azt klasszikus logikai feladatként kezelni, de ha végig gondoljatok a lehetséges kombinációkat, kiderül, hogy nincs olyan konzisztens megoldás, ahol pontosan kettő ember mond igazat. Ez tehát egy hibásan megfogalmazott feladat, és egyben jó emlékeztető arra, hogy a ChatGPT is tud tévedni természetesen. Még akkor is, ha hihetetlen tempóban fejlődik az éveken keresztül. De mivel a program mindenképpen kikényszerít egy választ, jelöljük meg most találomra a chat C-t, és lépjünk tovább a következő kérdésre. Úgy tűnik, hogy a véletlenszerűen kiválasztott válasz az, amelyet ChatGPT által létrehozott teszt helyesnek tart. Mi a következő szám a sorozatban? 10, 10, 25. 25. Ez a helyes válasz. Mi a következő elem? Tizenöt. E. Mi a következő szám a sorozatban? Egy. Ez egy könnyű minta ennek a kérdésnek. Ha minden P Q és egyetlen Q sem R, akkor mi igaz? Egyetlen P sem R. Mi a következő szám a sorozatban? 66. Melyik forma illik a kérdőjel helyére? Ez. 3 doboz van, ABC. Az egyikben csak alma, a másikban csak körte, a harmadikban alma és körte is van. A címkek mind rossz helyen vannak, egyik sem igaz. A dobozokon ez áll. Alma, körte, alma és körte. Ha csak egy dobozba nézhetsz bele, melyikből kell mintát venned, hogy biztosan tudj címkézni mindet. Alma és körte feliratú. Gondosan gondolkodz arról. Ez a helyes válasz erre a kérdésre. Egy szám sorozatban minden tag az előző kétszerese plusz 1. 31. Oké. Úgyhogy ez az eredmény. A helyes válaszok száma 31 32-ből, de ha emlékszem arra, hogy a rossznak tekintető válasz nem ténylegesen rossz volt, az a válasz helyes volt. Úgyhogy a helyes válaszok ebben az esetben 32 lennének, de nem mindegy. Ez csak egy szórakoztatónak tekintető teszt. Úgyhogy mindegy, mi az eredmény és becsült IQ, mert ez nem hivatalos teszt, és nem ad érvényes mérési szintet. Ebből a tesztből becsült IQ szintet kapunk. Ebben az esetben a becsült IQ 191. Az eredmény a skála szerint kifejezetten magas tartományba esik. Azt mondtam, hogy ez nem egy érvényes mért szint. Ez nem igaz. Teljes idő körülbelül
379 másodperc, részletes profil a résztesztek alapján, numerikus gondolkodás, 100%, kifejezetten erős terület, logikai következtetés, 100%, verbális analogiák, 100%, mintafelismerés sorozatok, és így tovább. A megadott nyelvi áttér alapján a program egy kis mértékű nyelvi bónuszt is figyelembe vett az IQ becslésnél, ez csak ezen teszt belső skáláján értelmezhető, és nem helyettesít semmilyen hivatalos mérést. A teszt kizárólag tájékoztató és szórakoztató jellegű, nem minősül diagnosztikai eszköznek. Remélem, érdekes volt ez a kis nem hivatalos IQ-teszt, főleg úgy, hogy én sem magyar anyanyelvűken csináltam végig, és ez csak a szórakozás kedvéért csináltam. Ha ti is tanultok egy nyelvet, vagy csak simán kíváncsiak vagytok, próbáljátok ki, és írjátok meg, mennyire éreztetek nehéznek. Úgyhogy ennek az egésznek nem csak a maga a teszt volt a lényege, hanem az is, hogy lássátok, mennyire elképesztő, mire képes a ChatGPT. Gyakorlatilag az egész tesztet a kérdésbankkal, az IQ becsléssel, a nyelvi bónusszal együtt vele raktam össze. Szerintem ez jól mutatja, hogy ha okosan használjuk, az AI nem csak kütyű, hanem egy nagyon erős eszköz tanuláshoz, kísérletezéshez és önismerethez is. Ugyanakkor szerintem nem kell teljesen rettegni attól, hogy a jövőben nem lesz munkánk az AI miatt. A munka inkább átalakul, mint sem eltűnik. Így gondolom, azok lesznek előnyben, akik megtanulják okosan eszközként használni ezeket a rendszereket, nem pedig versenyezni próbálnak velük. Én is inkább úgy tekintek rá, mint egy nagyon erős társra tanulásban, kreatív projektben és kísérletekben is. Nem pedig, mint egy ellenségre. És köszönöm, hogy velem tartottatok, és találkozunk a következő részben is. Sziasztok!